kollektív tragédiák tömege. Egy 77 éves államférfit, aki az osztrák-magyar monarchia utolsó admirálisa, majd negyedszázadon át Magyarország kormányzója volt, fegyverbarátai a németek megfosztják rangjától. 2 leányát betegségben veszítette el. Elsőszülött fia, a kormányzó helyettes, repülőszerencsétlenségben veszítette életét az orosz fronton. Kisebbik fiát, a fegyverszüneti tárgyalások fontos előkészítőjét egy SS különítmény Otto von Skorzénivel az élen fényes nappal elrabolja. Az idős politikust utolsó élő gyermeke életével zsarolják. Ha lemond, ígérik, fia életben marad. Az ígéret ezúttal is hazug. A kormányzó elrabolt fia ekkor már útban van Mauthausen felé. Vitéz nagybányai Horthy Miklós, Magyarország 77 éves kormányzója, a zsarolásnak engedve, a németektől körülvett várban lemond, átadva a hatalmat azoknak, akikkel korábban semmiféle közösséget nem vállalt. Rabként, titokban, rangrejtve kell elhagyni a hazáját. Úgy, hogy ahol áthalad az őt és családját szállító vonat, a németek légiriadót rendelnek el. 1944. október 17-én kényszerültem elhagyni szeretett fővárosunkat és hazámat, mint fogoly. Életemnek ez volt a legszomorúbb utazása. Egy bajorországi kastélyt jelöltek ki számunkra kényszer lakhelyül. 1944-45 telén itt kezdtem papírra vetni életem eseményeit, emlékirataimat, amelyet később a portugáliai Estorilban fejeztem be. Ott, ahol 1949 óta élek, a politikától teljesen visszavonulva, mint magánember. A Magyaralföld szívében születtem, családi birtokunkon, a Szolnok megyei Kenderesen, 1868. június 18-án. 9 testvér, 7 fiú és 2 leány közül én voltam az 5. A Horthy család története legalábbis a középkorig visszafelé követhető. Tudnivaló, hogy Szabolcs és Kolozs megyében voltak birtokosok. A 17. században az egyik Horthy Istvánnak hívták, erdélyi püspök, református püspök volt, az ő fia kezdte használni a nagybányai előnevet. A 19. századra a Horthy család már Szabolcsban és Jász-Nagykun Szolnok megyében birtokos. A majdani kormányzó édesapja az, aki vásárlással és birtokcserével a családi otthont Szolnok megyében, Kenderesen rendezi be. Jellegzetesen megyei, középbirtokos család volt. Az apa nézeteiben Tisza Kálmánt követte, a Szabadelvű Pártnak volt a tagja, a Tisza családdal való kapcsolat, meg aztán majd Horthy Miklósnak a pályája úgy alakul, hogy ő már ezeket a szabadelvű nézeteket egy kissé átalakítja
Tisza Istvánnal kerül ugyanis ismeretségbe. Tisza keménysége, határozottsága az, ami majd Horthyra is nagy vonzerőt gyakorol. Debrecenben végeztem az elemi iskola 3. és 4. osztályát, gimnáziumi éveimet Sopronban töltöttem. Olyan intézetben, ahol németül oktattak. Szüleim úgy akarták, hogy a német nyelvben tökéletesítsem magam. Hogy tengerészakadémiára mehessek, nehezen sikerült kieszközölnöm szüleim hozzájárulását. 4 évvel idősebb bátyám ugyanis 2 hónappal tengerész hadapróddá avatása előtt hadgyakorlat közben halálos sérülést szenvedett. Szüleim emlékét áldva szívem mélyéből hálás vagyok nekik, hogy számomra mégis elérhetővé tették azt a hivatást, gyermekkorom álmát, amely végül is vágyakozásom beteljesülését jelentette. Szeretetem és lelkesedésem e pálya iránt sohasem szűnt meg. Még mint Magyarország kormányzója is büszkén viseltem a tengernagyi egyenruhát, amikor pedig, nem csekély fájdalmamra, már rég nem létezett a császári és királyi hadiflotta. Valóban, Horthy Miklós még nem volt 10 esztendős, amikor elkerült családjától a Nagyalföldről, hogy a Fiumei Tengerészeti Akadémián tanuljon tovább. Ettől kezdve 40 éven keresztül a tenger és a hajózás lett az élete. A haditengerészeti pálya és a flotta szolgálat következtében kikerült abból a környezetből, amely a vele egyívású középbirtokos családból származó fiúké volt. Azoké, akik ha nem maradtak őseik birtokán, a kor szokása szerint katonatiszti, közhivatalnoki vagy papi pályára léptek. Horthy Miklós ettől gyökeresen különböző, jóval távolibb és tágabb világba került. Osztrák-magyar haditengerészet születési éve, a kiegyezés éve. A monarchia akkor a világ egyik legnagyobb hatalma volt, és ez a flotta is a század elején az európai 6. helyen volt, a legnagyobb tengeri haderő a világban a 8. helyen. A flotta tisztikarában 1/3 volt körülbelül a magyar, és 60% volt a szláv. Ebben kérem a főszerepet vitték a 33% horvát. 14% volt az olasz, 11% volt a német nyelvű, Magyarország a 2. helyen sorolt, 20,4% volt a flotta legénységének magyar. Österreich hatte nie Kolonien gehabt. A monarchiának sohasem voltak gyarmatai. Noha az osztrák-magyar partszakasz, a szigetvilágot is beleszámítva, meghaladta az angliai partvidék hosszát, a 2 flottát nem lehet egy napon említeni. Már csak azért sem, mert a K&K flottát fennállásáig, 1918-ig támadásra, tengeren túli gyarmati missziókra sohasem használták. Csupán arra, hogy saját partszakaszát védje. War die Flotte bis 1918 gerecht. Horthy ist 1868 geboren worden. Zu dieser Zeit war das Amikor Horthy született, még főleg vitorlás hadihajókra épült a közös flotta. A gőzkazánt csak segédmotorként használták, s a hosszú tengeri utakat is egészen a századfordulóig vitorlával tették meg. A szénnel is takarékoskodtak, a hajókon nem is voltak nagy szenes kamrák. A gőzgépet csupán szélcsendben, vagy a kikötőkbe való be- és kihajózás alkalmával kapcsolták be. Voltak olyan parancsnokok is, akik ekkor is inkább a vitorlákat használták, mivel abban jobban bíztak, mint a gőzgépben. Tulajdonképpen ez még a romantika kora, a hajózás hőskora volt. A korszerű, már páncélozott hadihajók a múlt század 80-90-es éveiben jelennek meg. Ezeknek a cirkálóknak, gőzgéppel hajtott hadihajóknak már nem volt szükségük a vitorlára. Ekkor jelenik meg a torpedó és a szikratáviró is. Horthynak tulajdonképpen szerencséje volt, mert részese lehetett annak a dinamikus fejlődésnek, amely a haditengerészetben a múlt század végén végbe ment.
Az osztrák-magyar monarchia haditengerészetének tisztikara sajátos, zárt elitréteget képviselt a hadseregen belül. A haditengerészet tisztjei képzettségüket tekintve a századfordulóra a kor technokratáivá váltak, hiszen az egyre modernebbé váló műszaki berendezések kezelése, az újabb és korszerűbb hadihajók működtetése jóval igényesebb feladat volt, mint a korabeli szárazföldi hadviselés. A császári és királyi haditengerészetben a szolgálat nagyon szigorú volt. Ezt azonban enyhítette a tisztikar egyöntetűsége, melynek tagjait nagy gonddal válogatták ki a monarchia legkülönbözőbb részeiből származó jelentkezők közül. A jelentkezők nagy számából könnyen lehetett válogatni. Például az én 1882-es évjáratomból mindössze csak 42 jelöltet vettek fel, holott a jelentkezők száma, ha jól emlékszem, 612 volt. A követelmények szigorúságára jellemző, hogy a 4 év folyamán 42 közül több mint egyharmada kiválni kényszerült, s végül is csak 22-nket avattak hadapróddá. A tengerészeti akadémiát 1867-ben vitték Fiuméba. Attól kezdve hívják Császári és Királyi Haditengerészeti Akadémiának. Itt mindig ki kell tennünk azt, hogy haditengerészeti, mert Fiumében volt egy kereskedelmi tengerészeti akadémia is. Horthy 1882-ben került a Fiumei Tengerészeti Akadémiába. 1882-től 86-ig kapta meg az alapkiképzést, az iskolaév téli időszakában kapott elméleti képzést, az akadémián a nyári gyakorlati képzés egészítette ki. A növendékeket valamelyik régi hajóra vezényelték, amelyek valamikor vitorláshajók voltak, vagy vitorlás és motoros hajók, és ezeken részben az Adrián, részben pedig a földközi tengeren tanulmányi utakat tettek. Mindenek előtt a hajózástant kellett gyakorolniuk. Akkor, ami érdekes és talán furcsának hangzik, hogy a 80-as években is igen nagy súlyt helyeztek a vitorlás kiképzésre. Tehát ezek a fiatal jelöltek ugyanúgy tudtak motor nélkül vagy gépezet nélkül is hajózni, mire elvégezték az akadémiát, mint a 14. századi tengerészek. Az akadémia sikeres elvégzése után másodosztályú tengerészkadétokká nevezték ki őket. Egy bizonyos idő eltelte után kapták meg az első osztályú tengerészkadét vagy hadapród beosztást. Horthy több hajón szolgált, mint tengerészkadét. Igazán nagy élmény és a vágyainak a teljesülését az jelentette, amikor 1892-ben behajózták a Saida korvettra, és a Saida korvett fedélzetén 2 éves, majdnem világkörüli útnak nevezhető nagy utat tett. Horthy akkor már fregathadnagy volt, ő volt a legfiatalabb tiszt. Az osztrák-magyar monarchia rendszeresen járatott hajókat a távoli vizekre, Dél-Amerikába, Észak-Amerikába, távol-keletre, Nagy-Britanniába, Franciaországba, Németországba, de az igazi nagy utak ezek a távol-keleti vagy dél-amerikai utak voltak. Ezek arra szolgáltak, hogy egyrészt a hajózásban gyakorolják jobban magukat a tisztek és a legénység, valamint, hogy megmutassák, hogy van egy osztrák-magyar haditengerészet. Tudniillik, a monarchia kereskedelme és ipara a 19. század második felében lendült föl, és különböző piacokat kerestek. A távoli országokban nem nagyon ismerték a monarchiának a piros fejű, piros hadilobogóját. Ezeket a körutakat nevezték annak idején lobogómutatásnak. A szolgálati ranglétrán emelkedve Horthyt hamarosan a haditengerészet ifjú altisztjeinek oktatásával bízzák meg. Így lesz a szebenikói haditengerészeti iskola tanára, és az Artemisia nevű iskolahajó parancsnoka. Nem állíthatom, hogy az újoncok kiképzéséért különösen lelkesedtem. Igen, szerencsésnek éreztem magam, amidőn már néhány hónap múlva meglepetésszerűen kineveztek ő felsége Artemisia hajójának parancsnokává. Ez a 150 éves vitorlás nem csak korával dicsekedhetett, hanem azzal is, hogy egykor még maga Tegetov is parancsnokai közé tartozott. Legénysége azokból a hajósinasokból állott, akik közül az altiszti pályára alkalmasakat kiválasztották. A
A hajósinasok vakmerő, ügyes fickók voltak. Az iskola kifogástalan fegyelemre szoktatta őket. Horthy Miklós szakmai tudását ebben az időben már nem csak azzal ismerik el, hogy rábízzák az új tengerészgenerációk oktatását. Az osztrák-magyar hadiflotta ekkor hajtja végre első forradalmi kísérleteit egy modern, ütőképes, már gőzmeghajtású hajókból álló hadiarzenál kiépítésére. Horthy maga is lépést akar tartani a fejlődéssel. Évente újabb és újabb tanfolyamokon bővíti tudását, amely már kiterjed a legmodernebb harcászati eszközökre, beleértve a torpedótechnikát is. Így nem véletlen, hogy az 1900-as évek legelején már nem csak a haditengerészeti költségvetés parlamenti vitáihoz kérik fel szakértőnek, ő fordítja le például az osztrák-magyar közös hadügyminisztérium költségvetését, de a hajóarzenál tervszerű fejlesztésekor, átalakításakor is fontos feladattal bízzák meg. Szakértőnek nevezik ki a K&K hadiflotta hajóátvevő műszaki bizottságába. Az ő feladata lesz az, hogy a pénzhiányban szenvedő osztrák-magyar haditengerészetnek tanácsokat adjon a külföldről vásárlandó licenceknél, és a gyakorlatban is letesztelje, kipróbálja azokat a prototípusokat, amelyek majdani megvásárlásával a hadügyi tárca megtakaríthatja a tervezéssel és kipróbálással járó munkát, időt és pénzt. Szakértői tevékenysége révén Horthy így megismeri a világ legfontosabb hadihajógyárait, hajóépítő műhelyeit, mindenekelőtt az általa később is oly nagyra becsült angol hajóipart. Élete is ekkor kötődik igazán Pólához, ahol ezekben az években megtörténik az osztrák-magyar monarchia hadiarzenáljának teljes megújítása, és ahol hamarosan tucatjával bocsátják vízre a legmodernebb haditechnikával készült csatahajókat. Horthy Miklós a századfordulóján 1900-ban 32 éves. Ekkor úgy tűnik, hogy a monarchia hadiflotta bázisa, Póla lesz majd az a biztos kikötő, ahol tengerészpályája addigi hányatott sorsú évei után végleg horgonyt vethet és házasodásra is gondolhat. Addig ugyanis az volt a véleménye, hogy egy tengerésztiszt ne nősüljön meg. Felfogásában akkor állt be gyökeres változás, amikor szabadsága ideje alatt véletlenül megismerkedett egy aradi katolikus birtokos család leányával, a 19 esztendős jószáshelyi Purgli Magdolnával. Az aradi református templomban 1901. júniusában megtartott fényes esküvő után a fiatal pár Pólában rendezkedik be, ahol Horthy villát épített családjának. Itt születik majd meg 1902 és 1907 között mind a 4 gyermekük: Magdolna, Paula, István és Miklós.
2 hónapos átmeneti szolgálatom után, amelyet a Kattarói öbölben ő felsége 6. Károly császár nevű hajóján, mint első tiszt teljesítettem, megérkezett a parancs. Első Ferenc József császár és király ő felsége szánsegédévé nevezett ki. Búcsút vettem hát a tengertől, és ennek levegőjét az udvar és a nagyváros légkörével cseréltem fel. Horthy Miklós Bécsbe rendelésének megvoltak a maga előzményei. Nem csak a kormányhivataloknál, az osztrák-magyar közös hadügyminisztériumban, de a császári és királyi udvarnál is ismerték már ekkor a tehetséges és ambiciózus tengerésztiszt képességeit. ...1908 nyarán azzal a feladattal bízzák meg Horthyt, hogy parancsnoka legyen a Taurus nevű kerekes gőzhajónak, amely az osztrák-magyar haditengerészet állomás hajójaként a török vizeken cirkált. Horthy politikai helyzetelemzéseit, melyeket Isztambulból a forrongó török helyzetről a bécsi tengerészeti hivataloknak juttatott el, nem csupán a katonai kancellárián, a hadügyminisztérium vezérkarában, de a külügyminisztériumban is érdeklődéssel olvasták, és rendszerint átküldték elolvasásra a trónörökös hivatalába is. Ez annál is figyelemre méltóbb, mivel Horthy ekkor még csak sorhajókapitány volt, és a hasonló rangban lévő tengerésztisztek jelentései ritkán kerültek a magasabb fórumok elé. Horthy Miklós alapos tájékozottságáról és politikai éleslátásról tanúskodó beszámolói 1908-1909 folyamán azonban nem csak Ferenc Ferdinánd trónörököshöz jutottak el, de magához az uralkodóhoz, Ferenc Józsefhez is. Ezért is látszott kézenfekvőnek kiválasztása a tengerészeti szárnysegéd megüresedett posztjára. Horthy Miklós életének és karaktere formálódásának meghatározó időszaka volt az a csaknem 5 esztendő, amelyet Ferenc József osztrák császár és magyar király mellett 1909 és 1914 között Bécsben, mint szárnysegéd eltöltött. Büszke és boldog voltam, hogy általánosan tisztelt és szeretett uralkodónk közvetlen környezetébe kerülhettem. Nagy élmény maradt életemben az a pillanat, amidőn az ős uralkodó színe előtt állottam. Amint megláttam hajlott alakját, amelyre családi tragédiák és kormányzati gondok súlya nehezedett, a meghatottság és szeretet érzése töltötte be lelkemet. És ez ma is változatlanul él bennem. Ne gondoljuk, hogy Horthy szárnysegédnek az agg uralkodó mellett eltöltött napjai csupán fogadásokból, vadászatokból, udvari ebédekből és olyan fényes ünnepségekből állottak, mint amilyen például Károly főherceg és Bourbon pármai Zita esküvője volt Schwarzauban 1912-ben. Elsősorban kemény munkával eltöltött hétköznapokból állt a szolgálat. A katonás, rendszerető uralkodó hajnali 4-kor kelt, és az ügyeletes szárnysegéd feladatai közé tartozott, hogy még ezt megelőzően a császár íróasztalára készítse az aznapi penzumot. A tengerész fegyelemhez szokott Horthy Miklósnak mindez nem esett nehezére. Ferenc József szigorú puritán életrendje, munkamorálja örök példa lesz számára. Kormányzóként maga is hasonlóan kemény életrendet diktál majd önmagának.
A bécsi Burgban és a Schönbrunni kastélyban eltöltött évek azonban egyéb tanulságokkal is szolgáltak a szárnysegédnek. A Hofburgban délelőttönként tartott uralkodói fogadások ideje alatt Horthy a császár és király előszobájában tartózkodott. Megfordultak ott az osztrák-magyar monarchia nagyjai, mindenki, aki csak számított. Közvetlenül a kihallgatásokat megelőzően a szárnysegéd szobája igen mozgalmas volt. És az ember akár akarta, akár nem, olykor igen érdekes, sőt, kényes párbeszédeket hallhatott. A nemzetiségi kérdést itt új oldaláról ismertem meg. És szorongó előérzetem támadt, amikor a vitatkozók szavaiból kiviláglott, hogy az irredenta hírverés és az elszakadásra irányuló mozgalmak egyre erőteljesebben bontakoztak ki. Bár bennünk is, akik ő felsége közvetlen környezetében élhettünk, élt bizonyos aggodalom, hiszen az 1908-as boszniai válság eléggé a szemünk elé tárta a monarchiát fenyegető veszedelmeket. De természetesen távol állott tőlünk a hanyatlás hangulata. Hálás vagyok a gondviselésnek, hogy egy időt első Ferenc József király és császár őfelsége közvetlen környezetében tölthettem. Mert amit ott tanultam és tapasztaltam, annak köszönhetem, hogy később Magyarország államfői méltóságában rendszerint felismertem magatartásomnak helyes útját. Mintaképem a legnemesebb, leglovagiasabb és legjobb férfiú volt, akivel életemben találkoztam, és akinek példája továbbra is állandó útmutató maradt. Mindazt, ami Bécsben évszázadok próbáját megállotta, és helyesnek bizonyult, hazavihettem magammal Magyarországra. És valóban, Horthy Miklós élete legboldogabb 5 éveként éli meg az osztrák-magyar monarchia alkonyát, a világháborút megelőző éveket. Később is úgy véli, hogy az első világháború keserves küzdelmei csupán arra adnak bizonyítékot, hogy a monarchia még végóráiban is elég összetartó erővel bírt, és csupán az ellenséges fegyverek túlereje bomlaszthatta szét. Horthy Miklóst éppen szabadsága idején éri el a háborús behívó parancs. Noha a K&K haditengerészet egyfolytában arra törekedett, hogy támadóképes haderővé fejlessze a flottát, a háború kitörésének pillanatáig ez csak részben sikerült. Amikor Horthyt, mint sorhajókapitányt azonnali hatállyal visszarendelik Pólába, rábízzák a hadikikötő védelmének, aknákkal való megerősítésének feladatát. Horthynak az eddigi életpályája majdnem, hogy szokványosnak tekinthető, annak ellenére, hogy Horthy igen jó képességű tengerész volt, jó megjelenésű, 4 nyelven, anyanyelvi szinten beszélt, a magyaron kívül, és a társaságban is azt lehet mondani, hogy a társaság kedvence volt, szórakoztató, egy igazi gentleman volt, remek sportoló, egymás után nyerte különböző sportdíjakat, kerékpárversenyt rendezett, ami akkor új volt, ő rendezte az elsőt Pólában, akkor futballmeccseket rendezett. Szóval egy igen közkedvelt személyiség volt, remekül táncolt, de ez nem olyan, amitől valaki európai hírűvé válik, vagy pedig kimagaslik mindenki más közül. Horthy akkor tudta megmutatni igazán a képességeit, amikor kitört a világháború. Beginnen wir damit, az első világháború kezdetén Horthy egy már akkor is elavultnak számító hadihajónak, a Habsburgnak volt a parancsnoka. 1914. decemberében azonban a K&K haditengerészetének legmodernebb, s Horthy számára is talán a legmegfelelőbb hadihajóját, ő felsége Novara nevű gyors cirkálóját bízzák rá.
Ezzel a korszerű csatahajóval véghez vitte mindazt, amire képes volt, mint rátermett flotta parancsnok. Bebizonyíthatta, hogy veszélyhelyzetekben szinte lehetetlennek tartott manőverek és rajtaütések végrehajtására is képes. Was vielleicht besonders interessant erscheint, als im April und Mai 1915, amikor 1915 április-májusában az Antant hadihajók a Dardanellák áttörése céljából Gallipoliba érkeztek, Németország többször fordult Ausztria-Magyarországhoz, kérve, hogy nyújtson sürgős segítséget a szorongatott török haderőnek. Ez igen veszélyes vállalkozás volt, hiszen a K&K haditengerészete nem volt felkészülve arra, hogy az Otrántói öblön túli vizekre merészkedjen. A németek készek voltak arra, hogy tengeralattjáróikat szétszedett állapotban átszállítsák Pólába, ahol aztán összeszerelik azokat. Ezeknek a tengeralattjáróknak aztán az osztrák-magyar flotta biztosítása mellett kellett volna kijutniuk a Dardanellákhoz. Horthy rögtön jelentkezett kockázatos feladatra. 1915 májusában sikerült elvontatnia egy U-8-as német tengeralattjárót úgy, hogy cirkálóját kereskedelmi hajónak álcázta, és a szövetséges hatalmak erői nem észlelték a csalást. Amikor a Novaráról már láthatóvá vált az ellenséges hajók kéményfüstje, Horthy útjára bocsátotta a tengeralattjárót, amely rövidesen el is érte Konstantinápolyt. Tehát ezúttal is sikeresen teljesítette feladatát, majd szerencsésen visszatért a hazai vizekre. Ez a vállalkozás csupán kezdete volt további sikeres támadó harci feladatoknak. Bereits kurz darauf, noch im Mai 1915, konnte Horthy seine Fähigkeit als Schiffskommandant. Röviddel ezután, még 1915 májusában ismét bebizonyíthatta parancsnoki képességét, rátermettségét. Mint oly gyakran és szépen mondotta, a tengerész virtust. Amikor Olaszország váratlanul hadat üzent, Horthy meglepetésszerű gyors támadásba kezdett. Ágyúzta az olasz partvidéket, ezáltal is védelmezve az Adria keleti szakaszát. Sikerült behatolnia a Porto Corzini csatornába. Így módon a Novara az olasz partvédelmi ütegek lőtávolságába került. Noha az olasz ágyúk körbelőtték a Novarát, a Horthy által vezetett hajóraj sértetlenül tért vissza a hazai kikötőkbe. Beiden Fahrzeugen gelang schließlich wieder die Heimkehr in die sicheren Gewässer. Gegen Ende des Jahres 1915 eine weitere Operation wieder. Azután 1915 végén egy újabb sikeres hadművelet. Horthy a Novarával és az azt követő hajórajjal San Giovanni de Meduánál megpróbálja megakadályozni a szerbek visszavonulását és menekülését Korfuba és Olaszországba. A Novara cirkáló vezette raj lövi a parti szerb tüzérségi állásokat. A sikeres tűzharc nagy pusztítást okoz a laktanyában és a kikötőben tartózkodó szállítóhajókban. Jó részük megsérül, más részük elsüllyed. Mint Horthy visszaemlékszik rá, dobogó szívvel haladtak befelé a kikötőbe, hiszen rajtaütésszerű támadásuk fiaskóval is végződhetett volna. De időben érkeztek. A kikötő telve volt ellenséges szállítóhajókkal. A Novara parancsnoka szokás szerint időt adott az ellenséges hajószemélyzet partra szállásához, és csak azután adta ki a tűzparancsot. Ez igen jellemző magatartás. Az első világháború legalábbis a K&K flottánál még a fair play szabályai szerint zajlott. A háború célja elsősorban az ellenség hadipotenciáljának gyengítése és nem az emberélet céltalan kioltása volt. Horthynak, az első világháború lovagias játékszabályaihoz szokott hajóparancsnoknak, a híres sportembernek később is nehezére esik majd idomulnia, alkalmazkodnia a 20. századi új barbárság korszerűnek vélt elveihez.
1916-ban a november 22-ére forduló éjjelen azzal a jelentéssel ébresztett fel első tisztem, hogy első Ferenc József király és császár őfelsége néhány órával előbb, röviddel 9 óra után örökre lehunyta jóságos szemét. Másnap reggel lobogóinkat félárbócra eresztettük. Engedélyt kértem a flottaparancsnoktól, hogy részt vehessek a gyászünnepségen. Jelen voltam a bécsi Szent István templomban a méltóság teljes, megható és szomorú szertartáson. És utána elkísértük a koporsót a kapucinusok sírboltjába. Érezte, tudta mindenki, hogy a sírbolt ajtaja azt az örökre elmúlt korszakot is lezárta, amelyet legjobban az elhunyt uralkodó testesített meg. Károly király és császár őfelsége Ausztria-Magyarország történelmének legnehezebb idejében vette át az uralkodás terhét. Új emberek jöttek vele. A régi gárda eltűnt. Az új uralkodó 29 éves volt akkor, telve a legjobb szándékkal. A körülmények azonban ellene szegültek. A sors úgy akarta, hogy a Ferenc Józseftől átvett örökséget ne bírja megőrizni. ...1917 tavaszán a háború új szakaszába lépett. Németország korlátlan tengeralattjáró háborút indít, és ebben komoly nehézségei támadnak az Otrántói öbölnél, ahol az Antant által létrehozott mesterséges hajózár hosszú ideig megakadályozta a szabad kijutást a földközi tengerre. E gát áttörése újból Horthy nevéhez fűződik. A Horthy igazi hőstettének számító ütközet 1917. május 17-én volt. Horthy a 3 gyors cirkálóból, őfelsége Novara, Saida és Helgoland nevű nagy tűzerejű cirkálóiból álló hajóraja élén arra vállalkozott, hogy megpróbálja megrongálni az Antant hatalmak által kiépített védelmi hálót az Otrántói szorosnál. A támadás azért sikerülhetett, mert a cirkálókat az ellenség nem K&K, hanem Antant hajóknak nézte. A záratalkotó gőzhajókat a támadóhajók megsemmisítették. A zár és így az út hosszú időre átjárhatóvá vált a német és az osztrák-magyar tengeralattjárók előtt. Természetesen a visszatérés már nem volt ilyen egyszerű. Ütközet alakult ki a többségben lévő ellenséges hajókkal. A vezérhajót, a Novarát is találat érte. A parancsnoki hidat is. Horthy súlyosan megsérült. Súlyos sebesülése ellenére a kapitány a fedélzeten maradt. Hordágyról irányította tovább az ütközetet. Ruházata megégett. Szerencsére a hajóra egy másik parancsnokának sikerült az ütközet hevében is elvontatnia a megsérült hajót. Horthy vállalkozása a háború végéig szabaddá tette az utat a földközi tenger felé. Horthy selbst musste danach ziemlich lang in Rekonvaleszenz gehen. Miután a Novara cirkáló hosszabb javításra szorult, Horthy gyógykezelése után a flotta talán legerősebb cirkálójának, őfelsége Prinz Eugen nevű hadihajójának a parancsnoka lett. Ez 1918 telén történt.
Ebben az időben a monarchia kikötőiben veszteglő hadihajókon a tétlenség miatti tanácstalanságban forradalmi mozgolódást támad. A megmozdulás oka a helyzet és a szituáció, nem pedig politikai szándék volt. Elsősorban a háború végére kialakuló rossz ellátás és a sivárszolgálat ellen emelték fel szavukat a lázadó tengerészek. Horthynak, mint a Prinz Eugen csatahajó parancsnokának, ügyes diplomáciával sikerült legalább a nyugalmat megőriznie saját hajóján. Kattaróban más volt a helyzet. A matrózlázadás jól ismert a történelemkönyvekből. Die dann von anderen Einheiten der K&K Kriegsmarine, die eiligst in die Bocke beordert wurden, niedergeschlagen wurde. Es muss dabei wirklich erwähnt werden, dass Horthy... Emlékeztetni kell azonban arra, hogy Horthy ebben az időben még nem volt flotta parancsnok. Károly császár és király gyorsan cselekszik. Horthy előtt a ranglistán tucatnyi admirális, kiérdemesült haditengerészeti parancsnok, tengernagy szerepel. Ő mégis Horthyt nevezi ki. Azt tartja szem előtt, hogy fiatalítani kell a megöregedett, megcsontosodott tisztikart. Horthy át is vette a flotta parancsnokságát. Ekkor találkozunk egyetlen ismert aláírásával, 2 halálos ítéleten. Az egyik elítélt matróz horvát, a másik cseh volt. Ők valóban fellázadtak. Az volt a szándékuk, hogy a tiszteket lelövik, majd azt követően hajójukat átadják az olaszoknak. A 2 matrózt a világ bármelyik hadihajóján lázadóként kezelték volna. Őket bármelyik hadviselő ország bírósága, haditörvényszéke halálra ítélte volna. Így tekintve Horthy a mindkét már korábban meghozott halálos ítéletet, mint flotta parancsnok, elkerülhetetlen módon hagyta jóvá. A fegyelem a rend fenntartása érdekében. A flotta maga nem is bomlott fel, az egy közvetlen következménye ugye a hadsereg felbomlásának. A front széttörött, és erre főleg a délszláv erők ugye igyekeztek a flottát is hatalmukba keríteni. Ennek már egy előjele volt a kattarói lázadás, és az uralkodó, ugye 4. Károly, ő úgy vélte, hogy talán még megmentett valamit, és a flottát, mint egységet adjuk át a Horvát Nemzeti Tanácsnak, hiszen az Horvátország talán akkor meg tud maradni velünk, mint trializmusban, vagy valamilyen módon. És erre a flotta parancsnok Horthy kapta ukázt a parancsot, hogy adja át a flottát, mire ő október 31-én átadta a Jugoszláv Nemzeti Tanácsnak az egész flottát. Ő délután 5 órakor a lobogós hajójáról, a Viribus Unitisről lehúzatta az osztrák-magyar hadilobogót, a díszlobogót hóna alá csapta, és elhagyta a hajót. Az utóda volt Vukovics de Podkapelski, sorhajó kapitány, és akkor már zsebében volt az új jugoszláv királyi tengernagyi kinevezés. Ő maradt még azon az éjjelen ugye a lobogós hajón, amit azonban 2 olasz ilyen víz alatti aknával fölrobbantott. Ekkor a flotta egységei következetesen már le egészen Kattaróig vonták föl a jugoszláv lobogókat. Később persze, amikor a flotta szétosztására került a sor, akkor a következő történt mindjárt az elején. Az olaszok bevonultak Fiuméba, ott akkor még viták, ütközetek, területi ütközetek voltak, mert az olaszok tartották meg aztán a szigetvilágot le Ragúzáig, és ugyanakkor elengedték a nemzetiségeket a flottából, úgyhogy a magyarok is már aznap pakoltak, és Horthyval együtt jöttek haza. Későbbiek során aztán persze a nagyhatalmak nem engedték meg, hogy Jugoszláviáé maradjon ez a hatalmas erő, szétosztották maguk között, amik közül
Még talán van egy maradék, mert például a kis egységek közül, a torpedó nacádok közül a második világháborúban még kísért bennünket olyan román hadihajó, amely Fiuméban épült, és egykor osztrák-magyar hajó volt. A Horthy Admirális című dokumentumfilmsorozat első részén. Világháború. Egyéni és kollektív tragédiák tömege. Egy 77 éves államférfit, aki az osztrák-magyar monarchia utolsó admirálisa, majd negyedszázadon át Magyarország kormányzója volt, fegyverbarátai a németek megfosztják rangjától. Két leányát betegségben veszítette el. Elsőszülött fia, a kormányzó helyettes, repülőszerencsétlenségben veszítette életét az orosz fronton. Kisebbik fiát, a fegyverszüneti tárgyalások fontos előkészítőjét egy SS különítmény Otto von Skorzénivel az élen fényes nappal elrabolja. Az idős politikust utolsó élő gyermeke életével zsarolják. Ha lemond, ígérik, fia életben marad. Az ígéret ezúttal is hazug. A kormányzó elrabolt fia ekkor már útban van Mauthausen felé. Vitéz nagybányai Horthy Miklós, Magyarország 77 éves kormányzója, a zsarolásnak engedve, a németektől körülvett várban lemond, átadva a hatalmat azoknak, akikkel korábban semmiféle közösséget nem vállalt. Rabként, titokban, rangrejtve kell elhagyni a hazáját. Úgy, hogy ahol áthalad az őt és családját szállító vonat, a németek légiriadót rendelnek el. 1944. október 17-én kényszerültem elhagyni szeretett fővárosunkat és hazámat, mint fogoly. Életemnek ez volt a legszomorúbb utazása. Egy bajorországi kastélyt jelöltek ki számunkra kényszer lakhelyül. 1944-45 telén itt kezdtem papírra vetni életem eseményeit, emlékirataimat, amelyet később a portugáliai Estorilban fejeztem be. Ott, ahol 1949 óta élek, a politikától teljesen visszavonulva, mint magánember.
Horthy Miklós már nem volt fiatalember, amikor Magyarország államfője lett. Élete nagyobbik része egy igen sikeres tengerésztiszti karrier állt a háta mögött. Egyénisége, világnézete, elvei, rokonszenvei és előítéletei már régen kialakultak. Az ő életkorában a karakter jellemző vonásai már ritkán változnak. Mi állt a háta mögött? Mit hozott magával élete új szakaszába? A tengerészeti pálya meghatározó volt Horthy életében, nem csak azért, mert élete nagyobb részét gyakorlatilag itt töltött el, hanem azért, mert jellemét, karakterét formálta, és mert rendkívül sok kapcsolatot adott, amiket majd ő később tudott hasznosítani. A tengerészeti pálya azt is jelentette, hogy a hajóparancsnok, ez esetben Horthy, olyan tekintéllyel és hatalommal rendelkezett, amilyennel hasonló rangú, más fegyvernemű tisztek soha. A hajó kapitánya, aki felelős a hajóért és a legénység életéért, temethet, eskedhet, de kivégeztethet, ha lázadást tapasztal. A hierarchia, a kemény fegyelem, az engedelmesség, ezek olyan tulajdonságok voltak, amiket ott megköveteltek, amit Horthy könnyedén tett magáévá. És ez volt az, ami élete későbbi időszakában is elkísérte őt. Megerősítette még mindezt, hogy Ferenc Józsefhez hasonlítson, keménységben, szigorúságban, követelményekben, és abban is, hogy a népei, az ő esetében már csak a népe atya legyen. Horthy Miklós életének az a szakasza, amelyet ő maga is a legboldogabbnak nevezett, mert a tengeren töltötte, drámai módon tört ketté, vagy szakadt meg 18. október végén, amikor a közös flottát át kellett adnia a Horvát Nemzeti Tanácsnak. Horthy akkor úgy gondolta, hogy visszavonul Kenderesre, és megpróbál egy olyan életformába illeszkedni, amilyet ő maga soha nem tapasztalt. Magyarországon a polgári demokratikus forradalmat a Tanácsköztársaság követte, ez ellen pedig Aradon, majd Szegeden ellenkormány jött létre. Ennek az ellenkormánynak a feje gróf Károlyi Gyula volt. Károlyi gróf Horthyt hívta Szegedre, és neki ajánlotta fel a honvédelmi miniszter tárcáját. A választás több okból is, azt kell mondjam, természetes volt. Egyrészt azért, mert a különböző rivális, magasrangú főtisztek között egyetlen egy sem akadt, aki hasonlítható lett volna rangban, tekintélyben Horthyhoz. Másrészt pedig, mert közismert volt, hogy nézeteiben, konzervativizmusában, forradalom ellenességében feltétlenül lehet rá számítani. Horthy fölismerte azt, amit a korabeli politikusok, a civilek nem láttak át, hogy tudniillik ebben az időben, amikor az egész Duna-medence átalakítása folyik, amikor a politikai hatalomváltás is sorozatban megy végbe, akkor a legfontosabb eszköz a hadsereg. Valamiféle fegyveres erő, és ez volt az, ami miatt ő a nemzeti hadsereg élére állt, és annak a vezetését vállalta. A kiválasztása tehát itt kezdődik meg, és a pozícióját azt teszi nagyon kedvezővé, hogy a román megszállás alatt lévő országban előbb-utóbb szükség volt egy olyan magyar karhatalomra, olyan fegyveres erőre, amelyik helyettesítheti, felválthatja majd a románt. A Tanácsköztársaság bukását követően egy több hónapos megtorló hullám kezdődött Magyarországon. Ennek több szintje volt. A rögtönítélő bíráskodástól elkezdve a gyorsított bűnvádi eljáráson át az internálásokig. És volt egy olyan szintje, amivel a nemzeti hadsereg és ezen keresztül Horthy Miklós is közvetlenül összekapcsolódott. Ez a különítményeseknek a megtorló akciói voltak a Dunántúlon és a Duna-Tisza közé. Horthy Miklós maga természetesen ezekben a megtorlásokban nem vett részt.
de miután a Nemzeti Hadseregnek ő volt a főparancsnoka, kétségtelen, hogy felelősség terheli az utókor előtt. Horthy nem helyeselte ezeket az akciókat, de minden esetre eltűrte, vagy ha úgy tetszik, szükségesnek tartotta. És amikor 1920 nyarán néhány a liberális eszmékhez jobban kötődő arisztokrata, Andrássy, Bethlen fölszólították arra, hogy felelősségre kellene vonni azokat a tiszteket és katonákat, akik ennek a megtorlásnak részesei voltak, akkor Horthy azt válaszolta, hogy nem tehetem, akkor szükség volt a kemény intézkedésekre, és utólag indokolatlan és morálisan elfogadhatatlan lenne velük szemben a kemény föllépés. A Nemzeti Hadsereg, a fővezérség a Siófokon hírhedté vált székhelyével azt a feladatot látta el, hogy megtisztítsa az utat egy a szó valódi értelmében ellenforradalmi, ténylegesen konzervatív, jobboldali, hatalmi berendezkedés előtt. Ez bizony vassal, vérrel ment, oly mértékben, hogy Aponyi Albert gróf, aki a párizsi békedelegációt vezette, levélben fordult a kormányhoz kérve, hogy szüntessék meg az atrocitásokat, mert Magyarország nemzetközi megítélését hihetetlenül lerontják. Bethlen István gróf és társai Siófokon keresték fel Horthyt, hogy mérsékletre bírják a Nemzeti Hadsereget. 1919. november 16-án, pontosan egy évvel azután, hogy a parlament lépcsőjén Károlyi Mihállyal az élen kikiáltották az első független magyar népköztársaságot, Horthy Miklós az újonnan megalakított Nemzeti Hadsereg élén bevonult Budapestre. Amikor még messze voltunk innen, és csak halvány volt a reménységünk, hogy ezt a tívútra vezetett nagyvárost fegyverrel a kezünkben viszont láthassuk, átkoztuk és gyűlöltük. Mert a távolból természetesen nem szegény magyar testvéreinket és itt üldözést szenvedő mártírjainkat láttuk, hanem csak is azt a piszkos áradatot, amelybe ez a város alásüllyedt. A magyar nemzet szerette Budapestet és el is kényeztette. Mégis az utóbbi időben ez a város lett a veszte. Most itt a Dunapartján tetemre hívom a magyar fővárost. Ez a város megtagadta 1000 éves történelmét. Ez a város porba rántotta a Szent Koronát meg a nemzet színeit, és vörös rongyokba öltözött. A nemzet legjobbjait börtönbe vetette, vagy kiüldözte hazájukból. Ezen felül még mindenünket el is tékozoltak. Mégis, minél jobban közeledtünk ide, annál inkább indult olvadásnak a szívünkre rakodott jégréteg. És hajlandóvá váltunk arra, hogy megbocsássuk. Magyarország nem szuverén módon dönthetett belpolitikai berendezkedéséről, egyáltalában sorsáról 19-20 fordulóján. A nagyhatalmak, a győztesek, valamint kis szövetségeseik, az új szomszédok megtiltották, hogy a magyar trónt betöltsék. Habsburg királyt épp úgy nem lehetett választani, mint nemzeti királyt. Ebben a helyzetben a törvényhozás, a nemzetgyűlés úgy határozott, hogy megőrzi a királyságot, mint államformát, ezzel kifejezésre juttatva a jogfolytonosságot, a történeti múlthoz való kapcsolódást, másfelől azonban azt az igényt is, nagyon rejtve természetesen, hogy azt a Szent Istváni királyságot, amit az államforma reprezentál, azt valamikor helyreállítsák. Ha már most viszont nem lehetett királyt választani, akkor visszanyúltak középkori történeti hagyományokhoz, és kormányzót állítottak az állam élére. Ezt az 1920. évi első törvénycikkben rögzítették, és a jelölt, az egyetlen jelölt, azt kell mondani, erre a tisztségre Horthy Miklós volt. Több név fölmerült 1919 őszén, így például Aponyi Alberté is, aki az egyik legtekintélyesebb politikus magyar arisztokrata volt ebben az időszakban. Aponyi azonban már elmúlt 70 éves egyrészről, közismert volt legitimista fölfogása, tehát királypárti fölfogása, és ezen túlmenően német barát háború alatti politikai múltja
is. Mindezek miatt a nagyhatalmak, a győztes nagyhatalmak nem támogatták Apponyinak a jelöltségét. Ott volt viszont az alig több mint 50 éves Horthy Miklós, aki 1919 őszén az egyik legkomolyabb hatalmi politikai tényező volt az országban. Miután más jelölt nem volt, egy idő után a politizáló magyar közvélemény is elfogadta. Úgyhogy nem a nemzeti hadsereg tisztjei tették Horthyt kormányzóvá, hanem egy politikai konszenzus eredményeként választódott ki, és ezt a kiválasztódást a nagyhatalmak elsősorban Anglia is támogatta. El kell még mondani azt a kormányzó választással kapcsolatban, ez is egy régi mítosz, hogy azért és úgy lett Horthy kormányzó, hogy a nemzeti hadseregnek a tisztjei, a különítményesek bevonultak a parlamentbe, sorfalat álltak, sőt még az ülésterembe is bementek és befolyásolták a szavazást. Ezt én régen se hittem, most is az a véleményem, hogy ez nem igaz. Kétségtelen tény, hogy a nemzeti hadseregnek a tisztjei sorfalat álltak a parlamentben, amikor Horthy bevonult, ezt fényképek megörökítették, sőt az ülésteremben is voltak. Miután azonban egy előzetes konszenzus alakult ki, hogy az a 10 ellenszavazat, mert körülbelül 10 ellenszavazattal a 140-ből mintegy 130 vagy 131-et kapott Horthy Miklós, az kifejezte ezt a politikai konszenzust. Úgyhogy a különböző politikai erőtényezők, beleértve még a Magyarországi Zsidók Országos Szövetségét is külön nyilatkozatban jelentették ki, hogy támogatják Horthy Miklósnak a jelöltségét. Nem szabad azonban megfeledkezni arról, hogy ezt a kormányzói méltóságot ekkor mindenki egy átmeneti időszakra, néhány éves átmeneti időszakra gondolta, és senki sem föltételezte ebben az időszakban, hogy ebből a kormányzói méltóságból egy negyed évszázadra szóló államfői méltóság lesz. Horthy Miklós kormányzóvá választása különleges helyzetet teremtett. Egy megyei középbirtokos református család gyermeke lett az államfő, egy olyan társadalomban, amelynek túlnyomó része római katolikus volt, amelyikben kiemelkedően nagy szerepet játszott az arisztokrácia, a klérus, a nagybirtokosság, és ez hosszú ideig meghatározta a viszonyukat is. Utóbb azonban összebékültek. Horthyt kezdettől fogva a leginkább a középrétegek, köztisztviselők, tisztikar, gentroid származású középbirtokosok támogatták, mert úgy vélték, hogy az új rendszerben egy számukra kedvezőbb gazdasági és politikai hatalomelosztás valósulhat meg. Ezt a programot a maga szélsőséges módján Gömbös és a fajvédők fogalmazták meg, röviden, egyszerűen ugye őrségváltást hirdettek. A csalódás az volt a számukra, amikor kiderült, hogy a kormányzó nem az őrségváltás programját valósítja meg, hanem Bethlen, Teleki, Károly gróf és mások, tehát a hagyományos uralkodó osztályok konzervatív, parlamentáris nézeteihez igazodik, következésképpen, ha úgy is vélte, hogy a parlament kritikus helyzetekben alkalmatlan az ország gondjainak a megoldására, és volt vonzódása a diktatórikus kemény eszközökhöz, ő maga mindig törvénytisztelő maradt, és nem hágta át azokat a korlátokat, amelyeket hatalomgyakorlása elé a törvény állított. Horthy Miklós kormányzóvá választásának idején kevesen gondolták, hogy alig több mint egy esztendő múlva újra nemzetközi bonyodalmakat okoz az a kérdés, ki legyen az államfő Magyarországon. ...1921 húsvét vasárnapja ragyogva köszöntött ránk. Az ünnepet családommal töltöttem. Éppen ebédnél ültünk, mikor azzal a váratlan hírrel leptek meg, hogy Károly király őfelsége Budapestre érkezett, és a miniszterelnökségen vár engem. Azonnal tisztán állt előttem, hogy őfelségének ez a lépése igen szerencsétlen következményeket vonhat maga után. Kértem szántsegédemet, hogy haladéktalanul menjen a miniszterelnökségre, és kérje meg a királyt, hogy jöjjön a várpalotába. Nem láttuk egymást azóta a végzetszerű nap óta, amidőn 2,5 év előtt Schönbrunn-ban őfelségének megtettem jelentésemet a flotta átadásáról,
és felmentésemet kértem flotta parancsnoki tisztségem alól. Őfelsége akkor is jó akaratát tanúsította irántam, most pedig, miközben a szánsegéd helyiségéből dolgozószobámba kísértem, átölelt. Károly király magyar tiszti egyenruhát viselt, és annak a kívánságának adott kifejezést, hogy ismét jogaiba léphessen. Elmondottam, hogy Magyarországon magánbirtokai érintetlenek, és azok jövedelme rendelkezésére áll. Felségednek azonban azt is figyelembe kell vennie, folytattam, hogy abban a pillanatban, mihelyt a hatalmat átadom, a szomszédos államok jól felfegyverzett hadseregei azonnal átlépik határunkat. A diplomáciai jegyzékekből egyértelműen kiderült, amit a budai vár kapott ezekben a napokban, hogy sem a Kisantant, de ami talán még fontosabb volt, sem a győztes nagyhatalmak nem tolerálják negyedik Károlynak a magyarországi királyságát. Úgyhogy ebből a szempontból az a pletyka vagy mendemonda, ugye, hogy Horthy hercegi címet és mindenféle más kitüntetéseket kért volna magának a negyedik Károlyra való négyszemközti tanácskozáson, illetve a másik oldalról, hogy negyedik Károly ezt felajánlotta, de Horthy nem fogadta el, mondom, ezek a mendemondák ebből a szempontból másodlagosak, esetlegesek. A kérdés lényege nem ez volt, hanem az, hogy Magyarország egyszerűen nem volt abban a helyzetben, hogy önmaga döntsön fölött a kérdés fölött, hogy negyedik Károly legyen az országnak a királya, az államfője. Mi annak idején, a koronázás után többször is jártunk itt Magyarországon. Az apám nem mondott le, hanem csak visszavonult az ügyek vezetésétől, de nem adta föl a királyi jogait. És mi akkor azután kikerültünk Svájcba. Először Wartekben, ott egészen közel az osztrák határhoz, azután Prangins-ben, Svájc francia részében, és azután Hertensteinbe, Svájc közepén. Ebben az időben 2 restaurációs kísérlet volt. Az első Pranginsből volt egy békés restaurációs kísérlet, a másik pedig azért történt, mert hazulról erősen hívták az apámat, és főleg valamit mondottak neki, ami nála sokat számított, ő a koronára egy esküt tett le, és a király egy esküt nem szegi meg. Úgyhogy hívták őt főleg, mert itt akkor, és azt ne felejtsük el, tombolt a fehér terror. A királynak az volt a feladata, hogy jöjjön, és hogy próbáljon segíteni rajtuk. Nem sikerült, de próbálta. Az egész második restaurációs kísérletnek a külpolitikai lehetősége azáltal nyílt, hogy akkor Franciaország megváltoztatta a politikáját. Ezt ma is látjuk például a külpolitikában, van 2 külpolitikai iskola Franciaországban. Az egyik mondjuk inkább magyar barát, horvát barát, szlovén barát, a másik a Kisantantot támogatta, és annak idején, 1921-ben inkább a mi barátaink, és főleg Aristide Briand, aki később az Egyesült Európának volt az élharcosa, az volt az, aki legjobban támogatta azt a gondolatot, hogy apám térjen vissza a trónra, és hozzon valamilyen rendet ebbe az országba, és mondjuk ebbe a Közép-Európába. Mit várt az utolsó magyar király Horthytól? Nézzek, kérem szépen, Horthy először is szárnysegédje volt a királynak. Másodszor, amikor azután történt a kommunista forradalom, és Horthy a külföldre jött, újra tett esküt a királyra, és pedig önszántából. Úgyhogy a királynak egészen természetes volt, hogy számíthat arra, hogy Horthy betartja az esküjét. Hogy ez aztán nem történt, ez más volt. Én úgy érzem, hogy lehetséges lett volna a restaurációs kísérlet, mert ugye a politikában minden, ami sikerül, az lehetséges. A legváratlanabb dolgok is így lehetségesek. Én látom azt, hogy volt nagy lehetőség ebben az ügyben, hogyha itt a váron egy más állásfoglalás lett volna. Emlékei szerint miképpen élt ez a 2 kísérlet a családban? Tény az, hogy tudtunk persze erről, mi gyerekek is, de éppen úgy egész természetes volt, hogy mi ezért nem nehezteltünk a magyarokra, mivel sok magyar az én apám oldalán volt.
A gondoskodás Károly királynak és környezetének személyes biztonságáról Horthyra és kormányára hárult. A nagyhatalmakkal való tárgyalások idejére a családnak a tihanyi bencés apátságban nyújtottak otthont. Innen azonban az Antant követelésére hamarosan távozniuk kellett. Baján egy monitort jelöltek ki számukra, hogy azon hagyják el az országot. Így is történt. A királyi pár és kísérete a Fekete-tengeren egy másik hajóra szállt. Ez vitte őket Madeira szigetére, ahol 4. Károly király kényszerű számüzetését töltötte egészen 1922. áprilisában bekövetkezett haláláig. Az igazság az, hogy Horthy és környezete az ország érdekében járt el akkor, amikor 4. Károlyt távozásra bírta és inspirálta, mert a Kisantant mozgósított, mert a nagyhatalmak a legkeményebb jegyzékben tiltakoztak minden ilyen kísérlet ellen. Nem egyszerűen a rendszer, az egész ország helyzete vált volna rendkívül bizonytalanná, ha nem utasítják vissza 4. Károly kísérletét. Az ezt követő törvényben pedig kimondták a Habsburg-ház trónfosztását. A szomszéd államok magatartása Károly király mindkét visszatérési kísérlete alkalmával kíméletlen őszinteséggel tárta elénk azt a tényt, hogy milyen erős falak közé zárta el Magyarországot Trianon, és milyen fennhiázóak rabtartóink. Benes odáig ment, hogy Csehszlovákia számára az 1921. októberében a királypuccs miatt foganatosított részleges mozgósítás költségei fejében pénzbeli kárpótlást követelt tőlünk. Első feladatomnak azt tartottam tehát, hogy az országot politikai és gazdasági téren bent megerősítsem, kifelé pedig szabad utat keressünk. Amikor Trianonba aláíratták velünk 1920-ban a trianoni békeparancsot, akkor a nyugati hatalmak úgy fogalmaztak, hogy békés úton ezeket a határokat valamelyes módon meg lehetne változtatni. És Horthy időszaka alatt, tehát nem csak úgy kezd mondani, hogy Horthy személyével függően, de a többi miniszterelnökei is, ugye, és egyik fő mozgatóerejük volt a politikában, hogy a magyar határokat békés revízió által a Magyarország javára meg tudják változtatni. De tudnunk kell nekünk ehhez azt is, hogy a legfőbb problémája Horthynak a 20-as években az volt, hogy Magyarországot kivezetni a politikai izolációból. Ez sikerült neki 1926 után, amikor az akkori jugoszláv állammal, Belgrád felé nyitott, azután később, amikor Olaszország felé nyitott, ez már a gömbös korszak alatt volt. A két világháború közötti magyar revíziós politikának a célja az volt, hogy Magyarország kapja vissza etnikai határait, és soha nem az volt a célja, hogy a Szent Istváni Magyarország határait állítsák vissza. Na most ezeket békés úton, tárgyalások útján el lehetett volna intézni, és Horthy bízott abba, hogy kormányával egyetemben és a nyugatiaknak a támogatásával, később ugye Hitler és Mussolini támogatásával sikerül ezt elérni. 1927 tavaszán, alig 4,5 évvel azután, hogy Mussolini fekete ingesei élén diadalmasan Rómába érkezett, magyar kormányküldöttség szállt le a Termini pályaudvaron. A gróf Bethlen István miniszterelnök vezette magyar delegáció azért érkezett az olasz fővárosba, hogy megtörje hazánk Trianon óta tartó külpolitikai elszigeteltségét, és örökbarátsági szerződést kössön Olaszországgal. Az adott pillanatban Benito Mussolini is komoly eredményeket várt a megállapodástól. Olaszország ugyan az első világháborúnak egyik győztes hatalma volt, de olyan győztes, aki szövetségesei által becsapottnak érezte magát. Így lett a vesztes Magyarország legfőbb támogatója. A magyarok hálások voltak a Dúcsénak, aki a Népszövetségnél messze menően támogatta a magyarok kölcsönkérelmét. Később is szívesen emlegették Mussolini kedvenc mondását arról, hogy a szerződések nem sírgödrök.
amin az olaszok Dalmácia elvesztését, a magyarok pedig Trianont értették. Budapesten még a liberális ellenzék is úgy gondolta, Párizs és London rokonszenve megnyeréséhez Rómán keresztül vezet az út. A magyar közgondolkodás később sem tett automatikus egyenlőségjelet a 20-as években megismert olasz fasizmus és a nácizmus közé. Míg az utóbbihoz kezdettől fogva ellentmondásos viszony, évszázados németbarát és német ellenes érzelmek keveredése fűzte, az előbbihez spontán rokonszenv, amely nem nélkülözte a német ellenes elemeket sem. Horthy olaszországi látogatására 1936. novemberében került sor. A kormányzónak nem esett nehezére, hogy megnyerje az olasz királyi pár és a Duce rokonszenvét. Minden üdvözlő beszédet olaszul viszonzott, és ez megtette a hatását a vendéglátókra. A fogadtatástól maga is meghatódott. Különös megtiszteltetés volt számomra, hogy látogatásom alkalmából 150 hadihajó gyűlt össze gyakorlatra és díszszemlére a nápolyi öbölben. Feleségem és a trónörökösné egy jachtra szállt. Én pedig a királlyal és a trónörökössel a zászlós hajóra mentem, ahol Mussolini, mint tengerészeti miniszter üdvözölt. Nehéz leírnom azt az érzést, amely elfogott, amikor viszont láttam a tengert, és a hajókat, a lobogó zászlókat. A szerencsétlen 1918-as év októberének végén, midőn át kellett adnom hatalmas flottánkat, és soha le nem győzött dicsőséges hadilobogónkat egyszer mindenkorra bevontuk, kétségbe esésemben megfogadtam, hogy a tengert nem akarom többé viszont látni. És most ismét egy büszke csatahajó parancsnoki hídján állottam. A főárbócon ugyan ott lengett a magyar főhadúri lobogó, azonban ez a csatahajó annak a zárának a nevét viselte, mely a Szent Koronához tartozó Dalmácia fővárosa volt egykor. Katonai szemle a ringen. Rómából hazafelé Miklas szövetségi elnök meghívására Bécsben is megállt a magyar küldöttség. 1937 pedig a látogatások viszonzásának éve volt. Horthy márciusban Susnig osztrák szövetségi kancellárt, májusban Miklas elnököt fogadta Bécsből. Rómából az olasz uralkodópár érkezett Budapestre. Magyarország még az első világháború előtti évekből ismert feudális pompájával fogadta vendégeit. Horthy viszonya az új német birodalomhoz és kancellárjához már korán sem volt ilyen felhőtlen. Abban az időben aligha akadt Európában valaki, aki ne kísérte volna érdeklődéssel Hitler felemelkedését, akinek származására és ifjúságára homályt borította, és aki az első világháborúban mindössze az őrvezetőségig vitte. Ebbe az érdeklődésbe, miért is tagadjam, bizonyos kíváncsiság is keveredett bennem kelletlen érzésekkel. A budapesti újságok nyíltan kifejezték kételjeiket,
hogy a birodalmi gyűlés épületének felgyújtása a kommunisták műve lett volna. Ugyanakkor élt még bennem az a mély megbotránkozás, amely Röhm SA vezető legyilkolása és a Dollfuss gyilkosság hatásaként elfogott. Az idők meg is változtak azóta, hogy Ferenc József őfelsége szánsegéde voltam, felfogásom a becsületről, a jogról és igazságosságról változatlan maradt. 1938 nyarán Hitler elhatározta, hogy a Szudétavidék visszaszerzéséért folytatott akciójához Magyarország támogatását is megszerzi. Augusztusban hivatalos baráti látogatásra a balti-tengeri nagy német hadikikötőbe, Kielbe hívta meg Horthyt. A Führer, aki jól ismerte a kormányzó vonzódását a tengerhez, különleges tiszteletadásban részesítette a volt admirálist. Prinz Eugen névre kereszteltek egy új nehéz cirkálót, hogy emlékeztessék Horthyt valamikori csatahajójára. Amennyire örültem, hogy német tengerész bajtársaimmal találkozhatom, éppen annyira gyanakvóvá váltam, mint mindig, ha nagyon is feltűnően vették számításba régi hivatásomhoz való természetes és érthető vonzódásomat. Hitler meghívására is talál a mondás, hogy kilóg a lóláb, mert éreztem valami hátsó gondolatot, és ez elvette a kedvemet. Hamarosan be is igazolódott, hogy előérzetem alapos volt. Két év telt el első eszmecserénk óta, és elért sikerei erősen megváltoztatták Hitlert. Viselkedése arra vallott, hogy Európa urának tartja magát. Amint mondotta, a cseheket széttapossa, Prágát, ha kell, elpusztítja, és Csehszlovákiát német védnökség alá helyezi. Tőlem várta a biztosítékot, hogy a német előrenyomulással egy időben délfelől mi megtámadjuk Szlovákiát. Én udvariasan, de határozottan azt válaszoltam, hogy ebben az akcióban Magyarország részvételéről nem lehet szó. Ki kéne térnünk arra is kicsit részletesebben, hogy milyen volt a viszony, az emberi és politikai viszony Hitler és Horthy között. Horthy részéről az első találkozó, amelyik 1936-ban történt, Hitlerről egy pozitív képet hagyott hátra. De amikor 1938-ban kint járt a kormányzói pár Kielben, Hitler vendégeként és nagy pompával fogadták őket, és utána volt egy megbeszélés Hitler és Horthy között, akkor Hitler föltárta a kártyáit, és elmondta azt, hogy a revíziót ők nem békés úton akarják a németek megvalósítani, és a következő lépés Ausztria bekebelezése után ugye Csehszlovákia bekebelezése lesz a német birodalomban, és felajánlotta Horthynak, hogyha Horthy megtámadja Szlovákiát, illetve a csehszlovák államnak a szlovákiai részét, akkor természetesen Szlovákiát megkaphatja, nem lesz szlovák bábállam, tehát Tiszóféle bábállam, hanem egyszerűen csak az lesz, hogy Szlovákia Nagy-Magyarország területén belül nagyobb önállósághoz, autonómiához jut. Ezt is nagyon kevesen tudják Magyarországon, hogy Horthy ezt visszautasította. Ő azt mondta, hogy mi a revízió vonatkozásában csak a békés megoldások híve vagyunk, és Szlovákiából, illetve a felső Magyarországból csak azokat a területeket kívánjuk, amelyek főleg magyar lakta terület. Na most ettől kezdve Hitler és Horthy között a viszony kezdett megkerülni. Hitler Horthyban nem csak Magyarország kormányzóját látta, hanem egy anakronisztikus figurát, amely a 19. század politikai etikájá alapján áll, valakit, aki a Habsburg monarchiát képviseli, még 1938-ban is, és ezt a beállítottságát Hitler soha nem tudta Horthyval szemben megadni.
Az a kérdés, hogy fasizmus volt-e a Horthy rendszer vagy nem, véleményem szerint nagyon könnyen eldönthető, hiszen a nemzetközi és hát a hazai irodalomban is a fasizmusnak van egy kritériumrendszere, mert lényegében abból áll, hogy a hatalmi ágak mennyire megosztottak, mennyire válnak szét, vagy mennyire koncentrálódnak. Van-e több pártrendszer, vagy nincs több pártrendszer? Hogyan épül föl az uralkodó pozícióban lévő párt? Mennyire koncentrálódik a hatalom egy hatalmi piramisnak a csúcsán, milyen mértékben érvényesül az embereknek, a társadalomnak a megfélemlítése, a terror, a stb. Ha ez alapján, a kritériumrendszer alapján közelítünk a Horthy rendszerhez, akkor nyilvánvaló, hogy nem volt fasizmus, hiszen nem egy párt működött a Horthy rendszerben, a két háború közötti Magyarországon, mint mondjuk a nemzeti szocialista Németországban, vagy Olaszországban, hanem egészen 1944-ig több párt, és a bal szélen a szociáldemokrata párttal. Ugye, ha a terrort nézzük, vagy a politikai megfélemlítésnek az eszközeit nézzük, akkor például a 20-as években, 1920-tól kezdődően ugye politikai kivégzések nincsenek Magyarországon. Majd a 30-as évek elején lesznek, statáriumot ismét kihirdetik, de lényegében azt mondhatjuk, hogy egy jogállam működik azok között, a keretek között, amelyekről az imént beszéltem. Magyarországon tehát szó nem lehet arról, hogy ezt egy fasiszta diktatúrával vessük össze, vagy azonosítsuk. Kétségtelen azonban, hogy egy bizonyos politikai mozgást leír a Horthy rendszer is, követve az európai politikai mozgást, de lehetőleg lassítottan követve. És ennek a görbének a lényege abban áll, hogy a 30-as évek elejétől kezdődően a bethleni konzervatív konszolidációt fölváltva belpolitikailag Magyarország is hasonulni kezd a német, illetve az olasz mintához. De meg kell mondanom, hogy ez nagyon fékezetten érvényesült, inkább csak törekvésekről van szó, Gömbös esetében is, és nem a fasiszta rendszernek a bevezetéséről. Hogyha kronológiailag nézzük végig ennek a Horthy rendszernek a történetét, akkor érdekes módon azt kell mondanunk, hogy éppen egy ellenkező pályát jár be, mint a környező országok. Az első világháború után térségünk számos országában, de különösen az északi országokban, balti államokban, Lengyelországban, Csehszlovákiában, Ausztriában is nyugati mintákat követve egy széles körű demokráciára épülő parlamentarizmusokat vezettek be. Hamarosan kiderült azonban, hogy a papírforma szerint demokratikusan induló kelet-közép-európai államok már a 20-as évek közepétől, végétől kezdődően egyre inkább autoritatív technikákat, módszereket építenek be az alkotmányba, és ez végső kihatásában oda vezet, hogy még mielőtt Németországban Hitler hatalomra jutott volna, tehát 1933 előtt a térség számos országában tekintélyelvű rendszerek jönnek létre. Az egyetlen kivétel Csehszlovákia, amely az olyan, amilyen demokráciáját tulajdonképpen összeomlásáig a 30-as évek végéig őrizni tudta. Ezzel szemben Magyarország ugye egy olyan politikai rendszerrel indul a 20-as évek elején, amely kezdettől fogva antidemokratikus, autokrata, tekintélyelvű. Ugyanakkor azonban parlamentáris. És az történik, hogy ezt a korlátozott parlamentarizmust Magyarországnak akkor is sikerül megőriznie a 30-as évek folyamán, amikor tulajdonképpen már csak Csehszlovákiában működik a parlamentarizmus, és az összes többi államban nem. Mert ha délre pillantunk a Balkánra, ugye Jugoszláviában 29-től van királyi diktatúra, Romániában igazából soha nem működött egy parlamentáris demokrácia, és Albániáról és Bulgáriáról is jobb, hogyha nem beszélünk. Az ellenzék, a szociáldemokraták, liberálisok, kisgazdák és más csoportok akkor békültek meg inkább a kormányzóval és módszereivel, amikor 33 után, tehát Hitler hatalomra jutása után ő már és létezése az alkotmányos jogrenddel vált szinte azonossá. Horthy kormányzó megítélését és ennek a változását mi sem mutatja jobban, mint az ellenzéknek az álláspontja a kormányzó helyettesi intézmény és Horthy István megválasztása esetében. Annak ellenére, hogy voltak fenntartások, mert tartottak attól, hogy a háttérben dinasztia alapítási kísérletek húzódnak meg, mégis az ellenzék is olyan prominens személyei, mint Rassai Károly, vagy Peyer Károly és a többiek támogatták a kormányzó helyettesítését, mert úgy gondolták, hogy ez garancia és biztosíték a magyar alkotmányos rend megőrzésére. Horthy Istvánnal 1940-ben egy operabáli előadáson ismerkedtem meg, és 2 héten belül eljegyződtünk,
és hamarosan rá meg is volt az esküvő. Ez egy nagy változás volt az én életemben, mert én falun éltem, Észak-Magyarországon, Csehszlovákiában, és inkább falusi kislány voltam, és belekerültem a királyi várba és a kormányzói család körébe, amit talán máma nem is tudják úgy elképzelni, mi, akik az elcsatolt Szlovákiában éltünk, nekünk a kormányzó és a családja úgy, mint a himnusz, a láttára vagy hallatára mindig elérzékenyültünk, mert az jelentette nekünk az otthont. Úgyhogy ez egy nagy változás volt az életemben, és mondhatom, mikor először az operában megjelentem a családdal együtt, mint akkor még csak mennyasszony, amikor a kormányzópár megjelent az operaház díszpáholyában, persze himnuszt játszották, és mindenki oda fordult, és persze mindenki az új jövegyen nézte a himnusz, a kormányzó mellett állva. Mindenki oda néz, hát a körmeimet véstem a tenyerembe, hogy ne sírjam el magam, ezt biztos nem szabad most csinálni. Sokáig vártunk erre a napra. Megéltük. Köszönjük elsősorban az Úristennek. Köszönjük másodszorban főméltóságot. ...1938 és 41 között 3, illetve 4 lépcsőben Magyarország a Trianonban elszakított területeknek egy részét visszaszerezte, ezek közül bizonyos területek etnikailag magyar területek voltak, mint a felvidéki területek, részben Erdély, más területek pedig etnikailag ide is, oda is lehetett őket sorolni, mint amilyen Kárpátalja volt. A nagy kérdés az volt, hogy mennyiben őrizhetők meg ezek a revíziós sikerek, tehát mennyire lesznek ezek a döntések tartósak. És nyilvánvaló volt az, hogy ezeknek a döntéseknek a tartósága jelentős mértékben, netán nagy mértékben attól függ, hogy a háború hogy fog befejeződni, és hogy Magyarország hogy fog ebben a háborúban szerepelni. A győztesek oldalán fogja befejezni a háborút, vagy pedig, mint az első világháború végén, a vesztesek oldalán. Hosszú ideig a magyar külpolitika, azt gondolom, nem hibáztatható, helyes vágányokon járt. Körülbelül 1939-40-ig, 1938 az, amikor először is a magyar kormány Horthyval egyetértésben nem hajlandó Hitler kérésének megfelelően az agent provokatőr szerepét eljátszani Csehszlovákiával szembe, egész Szlovákiáért. Másodszor, ugye 1939 őszén, amikor nem hajlandó nem csak a Lengyelország elleni agresszióban részt venni, hanem a német csapatokat nem hajlandó átengedni, ezzel szemben beengedik a lengyel menekülteket. Ez, hogy úgy mondjam, nagyon pozitív visszhangot talált a leendő győztesek körébe. De ez a politika valahol kisiklik, és ez összefüggésben van tulajdonképpen a revíziós eredményekkel, valahol kisiklik 1940 végén, sőt 1941 júniusában, egy eléggé jóvátehetetlen külpolitikai lépés történt, nevezetesen belépés a Szovjetunió elleni háborúba úgy, hogy komoly német kényszer nem nehezedett az országra. Meg kell mondani, hogy a döntő felelősség ebben nem az akkori miniszterelnöké, Bárdosié, hanem a döntő felelősség a kormányzóé, Horthy Miklósé. Ő volt az, aki a kassai bombázásnak a hatása alatt és Werth Henrik vezérkarfőnöknek a tanácsára már 26-án délután egyébként jogszerűen, tehát a kormányzói jogából eredően kimondta azt, hogy Magyarország hadban állónak tekinti magát a Szovjetunióval, és parancsot adott bombázókötelékek indítására, vagy pedig a Kárpát-csoportnak az elindítására is, amit a kormány, illetve a parlament utólag jóváhagyott. Bethlen István írja, hogy ezt a hibát azután tulajdonképpen vége a II. Világháború során nem igen sikerült korrigálni. Természetesen nem azt akarom mondani, hogy Magyarország elkerülhette volna a háborúba való belépést. De vajon miért kellett Horthynak megtennie ezt a lépést, és miért csatlakozott Magyarország ehhez a szovjet elleni hadműveletekhez? Az én megítélésem szerint itt alapvetően nem egy bolsevizmus elleni keresztes háborúra kell gondolni, vagy pedig arra, hogy Magyarországnak a Szovjetunióval szembe bármiféle követelései lettek volna. Sokkal inkább meghatározta Magyarország helyzetét az a tény, hogy 1941. június 26-án
román, illetve szlovák alakulatok, csapatok már a Szovjetunió ellen háborúztak, illetve harcoltak, hiszen a Barbarossa terv után ez a két ország csatlakozott rövidesen a németek mellé. Közismert, hogy Magyarország és főleg Románia között gyakorlatilag egy versenyfutás zajlott 1930-as évek végétől Németország kegyeiért, és ezen belül is az erdélyi kérdés megoldásáért, és annak egyik, illetve másik ország javára történő kedvező elbírálásáért. A magyar katonai vezetés, amelynek egy része élén a vezérkarfőnökével, Werth Henrikkel a németek melletti hadbalépést szorgalmazta, abból indulhatott ki, hogy egy nagyon rövid idejű, gyorsan befejeződő szovjet-német háborúról lehet szó. Németország mellett hadba lépnek a románok és a szlovákok, kiveszik részüket ebből a gyors és viszonylag vértelen sikerből, legalábbis az elképzelések szerint, ugyanakkor Magyarország semleges álláspontot elfoglalva a lábhoz tett fegyverrel vár, és a befejeződött német-szovjet háború után a románok és a szlovákok benyújthatják a németeknél a számlát, ami értelemszerűen a felvidék, illetve Észak-Erdély visszakövetelése, visszakérése lenne, hozzák téve azt, hogy Németország részéről a románok fele mindig érkeztek olyan jelzések, hogy az erdélyi kérdés nem véglegesen megoldott, nem lezárt, erről még lehet tárgyalni, és ezt a kérdést újra föl lehet melegíteni. Horthy azonban hamar belátta, mégpedig szeptemberben, hogy helytelenül cselekedett ezzel a hadbalépéssel, és igyekezett elélni Hitlernél, mégpedig sikerrel, hogy ezt a gyors hadtestet is hazahozza Magyarországra. Ha 1941 nyarán Németország úgy ítélte meg, hogy egy villámháború keretében néhány hónap alatt végezni fog a Szovjetunióval, és az egyébként is rosszul felszerelt magyar hadsereg egy elhanyagolható mennyiség, 1941 végétől és különösen 42-től, ahogy a hadi helyzet, a fronthelyzet változott, már nem ez volt Németországnak a véleménye, tehát minden mozgósítható haderőre igényt tartott, és eljön az a pillanat, amikor Hitler nagyon keményen kérte a magyar részvételt. Vérjem, minthogy már nagyon régen meg volt róla győződve, hogy ezt a háborút nem nyerhetik meg a németek, nem vágyott részt venni ebben a háborúban. Mikor aztán kormányzó helyettes lett, azt mondta, hogy anélkül, hogy kimenjen a frontra, ő nem tud, mint kormányzó helyettes működni, elsősorban, mert ráfoghatják, hogy ezt kihasználja, hogy ne menjen a frontra. Másodszorban ő neki tudnia kell, hogy ott mi történik, hogy a hadseregnek milyen a beállítottsága, stb. Úgyhogy ő mindenképpen most kimegy a frontra, és mikor ezt ellenezték, és azt mondták, hogy a kormányzó helyettesre van szükség, hát végre van most ezt a funkciót töltse be, azt mondta, eddig se volt kormányzó helyettes, hát még 2 hónapig nem lesz. A frontra csak hivatásos ápolónőket engedtek ki. Én önkéntes ápolónő tanfolyamot végeztem el, és önkéntes ápolónő voltam, de megkértek engem arra, hogy csináljak valamit, hogy kieresszék az önkéntes vöröskeresztes ápolónőket is a frontra, mert nagyon kevés az ápolónő, nincs elég. Én voltam az első, aki kiment, még hivatásos egyenruhába. 1942. augusztus 20-a után, a kormányzó helyettes tragikus halála után itt Budapesten az a pletyka keletkezett, hogy a Horthy család szívesen látná, hogyha a Horthy Istvánkából, a kormányzó unokájából király lehetne, tehát egy Horthy dinasztia alakulna. Mi erről a vélemény? Jó, hogy fölteszi ezt a kérdést, mert az ellenségeink bizony ezt nagyon kihasználták, és ezt nagyon terjesztették. Ebből persze semmi sem igaz. Egy kis kör a Magyar Élet pártjából lanszírozta, kezdte ezt az elgondolást, és följöttek Aposomhoz azzal a kéréssel, hogy ez lenne a jövő megoldása, hogy az Istvánt megkoronázzák. Hát Aposom ezt felháborodva utasította vissza, és amikor én megtudtam, azonnal elmentem Aposomhoz, és megkérdeztem, hogy mi igaz ebből, és mi az ő véleménye. Ezért tudom megmondani, hogy azt mondta nekem, hogy soha ilyenre ő nem is gondolt. El lehet képzelni, hogy nekem ez nagy megnyugvás volt, mert végeredményben egy 1,5 éves gyerekkel valami ilyet csinálni, nem is vagyunk dinasztia, hát ez egy teljes lehetetlenség. Ezt nagyon örülök, hogy van alkalmam
ilyen világosan leszögezni, és ez így van, ez a valóság. Itt Magyarországon az elmúlt 40 esztendőben úgy tanították egész generációknak a magyar történelmet, mintha Horthy Hitler utolsó csatlósa lett volna, és Horthy az utolsó percig kiszolgálta volna Hitlert. Ez egy propaganda töltetű megállapítás, amelynek semmiféle dokumentális értéke nincsen. Egy biztos, Magyarországon az úgynevezett kiugrás 1942-vel vette kezdetét, akkor, amikor Bárdossy miniszterelnök elhagyta a miniszterelnöki székhelyét, és helyette Horthy kívánságára Kállai Miklós lett Magyarország miniszterelnöke, aki az első időkben óvatos lépésekkel megpróbálta a puhatolózást nyugat felé, hogy milyen módon tudná Magyarországot zökkenésmentesen kivezetni ebből az úgynevezett német háborúból, hiszen a kezdettől kezdve tisztában volt ő vele, hogy ez a háború magyar nemzeti érdekeket nem szolgál. Innen kezdődően a magyar külpolitika feladata az volt, hogy újra szője az elszakított szálakat a nyugati szövetségesekkel. Meg kell mondani, hogy ebből a szempontból a Kállai kormány, és hát a háttérből Horthy is, amit lehetett, azt a nyugati szövetségesek irányába megtették. Elég korán elkezdték ezt a tapogatózást, amely 1943. szeptemberére, ha nem is egy előzetes vagy ideiglenes fegyverszüneti szerződés aláírásához, mert arról nem volt szó, de az előzetes fegyverszüneti feltételek kidolgozásához és elfogadásához vezetett. És ez körülbelül abban állapodtak meg a nyugati szövetségesekkel, hogy abban a pillanatban, amikor elérik Magyarországnak a határait, esetleg nagyobb ejtőernyős egységeket dobnak le Magyarország területére, akkor Magyarország frontot fordít, elszakad a németektől és szembefordul a németektől. Hát a sors tragédiája viszont, hogy a nyugati szövetségesek nem érkeztek ide Magyarországra, hanem azok érkeztek ide keletről, akiket Magyarország és az akkori magyar vezetés a legkevésbé várt. Bethlen István volt az, aki nagyon korán, mert 1943 végén fölhívta a Kállainak és Horthynak a figyelmét is arra, hogy a nyugati szövetségesek mellett a szovjettel is ki kell építeni egy kapcsolatot, és a szovjettel is tárgyalni kell. Ehhez nem kellett különösebb nagy politikai éleslátás, mert kiszámítható volt, hogy a szovjetek is ide fognak érni, vagy szerepük lesz a térség sorsának az alakításában. És ezt a románok pontosan fölmérték, és mint tudjuk, 1944 tavaszára tulajdonképpen letárgyalták az oroszokkal a fegyverszünetet Kairóban. Bethlen valami ehhez hasonlót szeretett volna Magyarország esetében is elérni. Meg kell azonban mondani, hogy e tekintetben Horthy is és Kállai is ismét az érzelmeire hallgattak, és nem az eszükre. Kállai maga írja meg utóbb a visszaemlékezéseiben, Kállai miniszterelnök, hogy amikor Bethlen ezt fölveti neki ezt a kérdést, akkor azt mondta, hogy István, így válaszolt, idézem, István, ne vár tőlem, én nem leszek muszkavezető. És nekem erről az a véleményem, hogy ebben a kérdésben ez nem muszkavezetésnek a kérdése lett volna, hanem ebben az esetben ez egy kis országnak a szükségszerű tájékozódása lett volna az egyik potenciális győztes irányába. Sokszor fölvetik azt, hogy Magyarország elkésett, nem időben lépett, nem helyesen cselekedett. Többször fölhozzák a román példát. Azt kell, hogy mondjam, minden ország akkor lépett ki a II. Világháború küzdelmeiből, legalábbis a német-olasz szövetségi rendszerből, amikor a területén megjelentek azok az ellenséges csapatok, illetve hadseregek, amelyek irányába lépéseket kellett tenni. Gondoljunk el, hogy Románia sem akkor ugrott ki, amikor a szovjet hadsereg még nem érte el Románia területét, vagy nem volt ott. Fölvetik azt, hogy miért nem fordult szembe a magyar hadsereg 1944. március 19-én a németekkel. Itt lett volna egy nagy lehetőség a kiugrásra. Hát gondoljunk csak bele, hogy március 19-én a szovjet csapatok még elég messze vannak, körülöttünk azonban ott van Szlovákia, Románia, Horvátország, amelynek csapatai, el tudom képzelni, hogy lelkesen részt vettek volna ennek a magyar kiugrási kísérletnek a megakadályozásában. Hitler ellenszenve és gyanakvása Horthyval és az egész magyar politikai vezetéssel, az akkori miniszterelnökkel, Kállai Miklóssal szemben különösen 1943 vége felé erősödött föl, amikor a kiugrási tárgyalások intenzíven folytak, illetve Magyarország meg is kapta az angoloktól az előzetes fegyverszüneti feltételeket. Ez azonban végképp megérlelte Hitlerben azt a gondolatot, hogy meg kell szállni Magyarországot. A német megszállás teljesen fölborította azt a hatalmi politikai egyensúlyt, amit Bethlen István gróf épített ki, ami a rendszer alapja volt. Ettől kezdve az ország nem volt szuverén többé. A kormányzó úgy érezte, hogy neki helyén kell maradnia,
a kapitány nem hagyhatja el a süllyedő hajót. Az utóbbi időben sok szó esik, ha a Horthy személyéről beszélünk, Horthynak a viszonya a zsidó kérdéshez. Meg kell mondani, hogy itt kétfajta politika volt. Az egyik politika az volt, hogy 1938 és 1944. március 19-éig a 3 zsidó törvényt, amit a magyarországi vagy magyar zsidóság ellen hoztak, erősen korlátozták a magyar zsidóknak az emberi jogait, ahogy ma mondanánk, de életükhöz nem nyúltak, azon kevesek kivételével, akiket Újvidéken egy razzia során meggyilkoltak, és azok kivételével, akik a második magyar hadsereg keretén belül, mint munkaszolgálatosok elpusztultak. 1944. március 19-ig, és ezt izraeli történészek is úgy vallják, Magyarország az európai zsidóság számára egy bizonyos oázist jelentett, ahová el lehetett jutni, ahová, ha bejutott az ember, akkor bizonyos védettséget kapott. Életükre nem törtek, viszont mind ez a kép megváltozott 1944. március 19-e után, mert Hitlernek, amikor megszállta Magyarországot, az egyik fő kívánsága volt, hogy a magyarországi zsidó kérdést a német Endlösung, tehát a végső megoldás szempontjából kell elintézni. Hogy mi volt ez az Endlösung, ez a végső megoldás, ma már tudjuk, hogy ez az embereknek a meggyilkolása volt, egy holokauszt volt, ezt abban az időben Magyarországon nem tudták az emberek. Amikor a deportációk megkezdődtek, első perctől fogva a deportációk ellen volt a Kossuth természetesen, de ez olyan rajta ütésszerűen történt a vidéken, ahogy elszállították a szerelvények a gettókból a zsidókat, hogy sose lehet előre tudni, hogy ez hol történik. Tudták, hogy milyen célból viszik el a zsidók? Ebben az időben csak is azt tudtuk és hittük, hogy munkaszolgálatra viszik a zsidókat Németországba. Családostól együtt? Hogy szörnyű körülmények között történik ez, az világos volt, és hogy családostól viszik őket. Úgyhogy, de senki, hát ki, mondja, manapság már nem értik az emberek, ki képzelhette volna, hogy megsemmisítő táborok vannak, ahol 100-ával és 1000-vel gázosítják. Hát ezt senki nem tudta volna elképzelni soha. Úgyhogy ezt mi nem tudtuk akkor. Az auschwitzi gázkamrának a leírását Török Sándor hozta föl nekem a várba. Ez az író Török Sándor, aki többször jött be úgy a várba, hogy levette a sárga csillagot, hát ezzel is nagy rizikót vett magára, levette a sárga csillagot, ő mint könyvkötő szerepelt. Úgy telefonált nekem, hogy a könyvkötő, készen vannak a könyvek, hozhatom-e, és így jött föl hozzám a várba. És ő hozta föl nekem július első napjaiban az auschwitzi jegyzőkönyvet, a híres auschwitzi jegyzőkönyvet. És én vettem át, azzal hozta persze, hogy apósomnak adjam oda. Ez magyar nyelven volt, le volt fordítva akkor már. Ez magyar nyelven. Igen. Úgy van. Elhozta nekem, és én azonnal, amikor elment Török Sándor, levittem apósomnak, de apósom el volt hivatalosan foglalva, és anyósomnak adtam oda. Aki... Addig még nem olvasta. De. Igen. Én elolvastam, még Török Sándor ott volt. Igen, együtt olvastuk. Igen, együtt. Hát az borzalmas volt. De úgy volt írva, hogy az ember minden szavát elhitte. Valahogy ez volt az első autentikus hír. Július elején Horthy is megbizonyosodott arról, hogy valóban Németország hiába kultúrállam és hiába kultúrnemzet a zsidókat elpusztítani, fizikailag kiírtani viszi. Ekkor került 1944. július 2-án vagy 3-án az úgynevezett auschwitzi jegyzőkönyv Horthy Miklós asztalára, ifjabb Horthy Miklóson keresztül, aki abban az időben az úgynevezett kiugrási irodát vezette a budai várban, és a kormányzó ezt elolvasva az asztalra csapott, és azt mondta, unerhört, becsaptak engem megint a németek. Mostantól kezdve egyetlen egy ember nem hagyja el ilyen vonatokkal Magyarország területet. És valóban úgy volt, hogy utána kiadta az utasítást, Wesemeyer is hiába ment kopogtatni Horthyhoz, több deportációs vonat hivatalosan 1944. július 5-e után nem hagyta el Magyarországot, és így a budapesti zsidóság kb. 250 000 ember megmenekült a deportációt.
A drámai nagy fordulat vagy lehetőség az 44 őszén, októberében kínálkozott. És azt, ami március 19-én történt, hogy ide barátokként jöhettek be a Wehrmacht egységei, azt az október 15-i akció menthette volna fel. De nem mentette fel, mert ez rosszul előkészített volt, mert a kormányzó az öreg és megfáradt férfi, akinek már egyetlen gyermeke, egyetlen fia volt csak életben, akit ugye a németek elraboltak, és akinek az életben tartásával őt megzsarolták, aki elkésett a Moszkvához fordulással, mert erős volt benne a szovjet ellenesség, a tisztikar és a felső vezetés, amelyikben még erősebb volt a németek iránti vonzalom, egy sor tényező játszott közre abban, hogy Horthy éppen azokhoz nem fordult, akik a kiugrást segítették volna, vagy abban őt támogatták volna. Ez tragédia volt az ő számára, de tragédia az ország számára is. Kedves nézőink, Önök a Horthy admirális című dokumentumfilmsorozat második részét látták.